Andris, te meg hová mész? Érte utol őket a lány. Úgy volt, hogy megvársz, amíg visszamegyek a füzetemért. Segítek a bácsinak megkeresni Pamacsot. Nézd, milyen cuki, mutatott a férfi telefonja felé Andris. Nem mehetsz el csak úgy egy idegennel, korholta az öccsét Fanni. Nem vagyok idegen, itt lakok a közelben. Ismerem anyukátokat, rendszeresen összefutunk a zöldségesnél, Pamacshoz is mindig van egy-két kedves szava. Biztos vagyok benne, hogy ő is örülne neki, ha látja, hogy segítetek nekem megkeresni az én kis szőrmókomat. Fanni furcsán érezte magát. Tudta, hogy nem mehetnek el csak úgy egy idegennel. Ugyanakkor, ha az a pici kutyus valóban elveszett, ő is segíteni akar a keresésében. A Jelszó című könyvem megalkotásakor szintén saját élményekre támaszkodtam. Biztos nem vagyok egyedül azokkal a félelmeimmel, mi lesz, ha már nem vagyok ott a gyermekem mellett a nap minden percében. Kiszólítja majd le, amikor sétál haza a külön óráról, vagy vár rám az iskola előtt. A ne állj szóba idegenekkel intelem már nem elég a mai világban. Illetve úgy gondolom, nem az igazságtól és a való világtól kell megvédenünk a gyerekeket, hanem olyan érzelmi biztonságban kell felnevelnünk őket, hogy később ne essenek kétségbe, ha találkoznak az élet negatív oldalával is. A történet folyamán a gyerekek könnyen megtanulhatják a biztonsági jelszó használatát, így magabiztosabban léphetnek fel, ha leszólítja őket egy idegen.